Most következő filmünk főszereplője Tomi azért kerülhetett be a műsorba, mert nagyot mert álmodni vagy gondolni, és egy parányi kiskertben paradicsom ritkaságokat termel. De ezzel nem elégedett meg, hanem a különböző színű és alkatú vagy alakzatú paradicsomaival felkereste a legmenőbb éttermeket, akik, vagy pontosabban amelyek azonnal elhamozták megrendelésekkel. Gyakorlatilag egy példa következik arra, hogy bárhol, bármivel lehet jó üzletet csinálni, csak jó érzékkel hozzá, és egy nagyon jó ötlet. Egy iciri-piciri házikó körötte iciri-piciri kertecske, benne iciri-piciri kisfiú. Móri Zsigmond iciri-piciri meséjével a legkönnyebb bemutatni Riporton főszereplőjét. Tominak majd meglátják, ennek az egyáltalán nem hétköznapi fiúnak a sikertörténete ezekből a balkonládákból indult. És ma már ott tart, hogy még le se érettségizett, de a legmenőbb séfeknek a beszállítója, és a kiskertjéből még az anyukájának is ad fizetést, ha ő besegít a munkába. Szia, Benyorita! Szia, Márton! Köszönöm szépen! Hol a kert? Gyere, megmutatom erre. Köszönöm szépen. Szívesen. Az a paradicsom birodalom? Igen. Hát innen fogom majd szállítani nyáron ezeknek a híres éttermeknek a paradicsom palántákat. Akkor most belépünk a paradicsomba. Gyere. Köszönöm. Ez lenne a paradicsom birodalmam. Itt most különböző fajták vannak, mert ezt az évek során azt tapasztaltam, hogy az éttermek a nagy része azt szereti, hogy vegyesen szálltam a paradicsomokat. A kerek csokoládét, a szögletes csokoládét, a hosszú csokoládét, a rövid csokoládét. Szerintem sokan nem tudják, hogy nem csak a csokoládéból, de paradicsomból is ezerféle van. Tomi több mint 20 félét termeszt, köztük egészen különlegeseket is. Van valami egészen különleges, amit mondjuk lehet, hogy nem is ismernek itthon? Vannak. Egyet mutatok. Na. Bár épp írták az egyik ilyen oldalba, hogy van, szóval... Jaj, itt látom, itt picike is van, úgyhogy ez is palánta? Ez is palánta. Hú, akkor arra figyelek. Erre figyelj, Léci. Ez a legkülönlegesebb, mert ha megnézed, valamennyire... Tüskés. Jaj. Szúr. Jaj, tényleg, mint a rózsa, annyira tüskés. És amikor lesz a termés, úgy lesz, mint a gesztenyénél, hogy egy burok. Ja, erről a fotót láttam. Igen, és akkor kinyílik, és ott lesz közötte a paradicsom. És ez például az egyik étterem, azt nagyon szereti. Mennyi paradicsomot ad, mert nem tűnik olyan nagynak a kert? Vagy körülbelül ez sok? 500 tő, és... Hogyha ez időjárás függő, ha sikerülne, hogyha olyan idő lenne, ami adott a paradicsomoknak, akkor azt mondanám, hogy hetente egy ilyen 40 kiló összejöhetne. Egy ilyen kicsi kertből? Egy ilyen kicsi kertből, mert vannak olyan paradicsomok között. Miért nem csinál mindenki paradicsomot? Az a baj, hogy most hát nem tudom pontosan, de legalábbis az én generációmnál az elterjedt, hogy mindenki elmegy ilyen gyors étterembe dolgozni, és ott keresik meg a pénzt, és abban meg ruhákra, meg ilyen okos kütyükre költenek. Ez az a mondat a Tominak, amiből már tudom, itt nem csak egy hóbortos paradicsom termesztővel állok szemben, hanem a korosztályánál sokkal tudatosabb, furcsább, de egyben érdekesebb fiúval. A déli nap iszonytató forróságából megkérem Tomit, hogy menjünk át az árnyékba, és meséljen egy kicsit arról, honnan is jutott eszébe egy tininek, hogy ne csak hobbi szinten gazdálkodjon. Inkább ad a családtagokat. Most egy elsültettem, kinőttek a saláták, de unalmasnak találtam, hogy csak levelek vannak, és nem izgi. És mondtam ennek, hogy én valamit szeretnék izgalmasabbat termeszteni, és... Tehát a salát az egy unalmas növény. Az számomra unalmas volt. Tomi pedig az unalmat nagyon nem szereti. Már egész kicsi kora óta egészen furcsa dolgokkal foglalja el magát. Amikor nagyon kicsi voltam, tényleg ilyen 3-4 éves, akkor például a naprendszer tanultam meg fejből. Utána, amikor 7-8 éves voltam, akkor a gombafajokat tanultam meg fejből. Utána meg az már régóta is, még most is szeretem, a különböző útfejlesztések, meg különböző ilyen villamosvonalfejlesztések, meg járműbeszerzések,
És például megtanultam ilyen 10 évesen a Magyarországnak az összes autópályát, meg például 3 évvel azt lerajzoltam a Ausztriának, a Magyarországnak az úthálózatát, így az autópályázata, meg a vízrajzát, szóval nagyon durva, amit csinálok. Egy napja ma sem csak az iskolából és a kertészkedésből áll, de jár falmászni, gitárórára, és bár kifejezetten zárkózott fiú, tavaly óta színjátszóra is. Azt mondtad az elején, hogy te egy zárkózott fiú vagy. Igen. Erre fogtad magad, és elmentél színjátszóra, ahol ki kell állni emberek elé, és produkálni kell magadat. Úgy volt, hogy én fejlődni szeretek, szóval ebbe is fejlesztem magamat, hogy önismeretre teszek szert, hogy megismerjem saját magamat, és hogy tudjam, hogy mik a képességeim, mert sem nagyon ismertem előtte. És tudtam, hogy ez a csoport, ez egy, hogyha ott bekerülsz, akkor egy nagyon jó barátságot tudsz létrehozni, és náluk nem lesz ennyire zárt, mint mondjuk az én saját osztályomba. Tomi olyannyira megnyílt, és olyan sokat fejlődött, hogy egyedül tárgyal a legnagyobb Michelin csillagos séfekkel is. Egyedül sétált be 2 évvel ezelőtt 2 nagy szatyorral a Rosenstein család vendéglőjébe is. A pesti családi vendéglőt talán kevesebbeknek kell bemutatni. Török Réka 1 éve járt náluk bemutatni, mitől is működhet jól, és mitől is válhatott legendássá a Pest nem épp legjobb környékén lévő étterem. Meglátni és megszeretni volt egyrészt a Tamás, ő egy jelenség, másrészt pedig a produktumokat, a paradicsomok pedig teljesen megleptek, hogy egy ilyen fiatal fiú, akkor azt hiszem pont 16 éves volt, talán 16 éves volt, hogy ennyire komolyan vesz és ennyire lexikális tudása van egy zöldségről, ezért egyből el is indult a közös munka. Olyannyira, hogy egy önálló előétel is felkerült az étlapra, amin csak Tomi paradicsomai voltak. Robi és Tibi bácsi is észrevették, hogy nem hétköznapi fiúról van szó. Persze ez még kevés lenne, ha nem lennének finomak a paradicsomjai. Sok ilyen fiatal kell. Hát látom a sok telefonnyomkodó gyerkőcöt, még körülöttünk is néha a tanulók, akik ide kerülnek hozzánk. Ez sokkal eredményesebb szerintem. Azt hiszem, hogy ez hosszantartó szerelem lesz, ugye, a paradicsomozás? Hosszantartó. Én úgy látom, azért a sikerélmény, kell a sikerélmény az embernek. Nekünk ez a sikerélményünk a Rosenstein vendéglő. És most már nagyon, nagyon szeretjük, én pont ma olvastam valaki egy nyilatkozatot valahol, hogy példaként felhoznak minket. Tehát példának lenni, tehát egy kitartó munkának az eredménye, a szenzációs dolog. Remélem a Tomit is majd ebbe a zöldségtermesztésre bezzeg a Tomi, hogy micsoda klassz dolgokat csinál. A klassz dolgok sorának még nincs vége. Tomi ugyanis nem csak jó üzletet lát a paradicsomban, de segíteni is akar vele. Ezek mind elültetésre válnak, mert a Budapest Bike Mafiával most fogjuk az elsőbe csinálni azt egy tesztében, hogy egy közös működésként, hogy adok nekik paradicsompalántákat, és ilyen hajléktalan szállókon el fogják ültetni. A Seeds for Hope van ilyen alrésze a Budapest Bike-nak, és későbbiekben majd a tervről majd azt meg fogjátok majd tudni idővel. Sokan ismerhetik a Budapest Bike Mafiát már, hiszen az egyik leggyorsabban növekvő önkéntes segítő szervezet. Az ember beleszagol, vagy belekóstol egyszer ebbe a dologba, hogy milyen az, amikor közösen segítesz sok emberen, akkor arról leállni egy baromi nehéz dolog. Szerencsére a Budapest Bike Mafia nem is áll le, és újabb ötleteik vannak arra, hogy segíthetnek nehéz sorsú embereknek. És még egy szerencse, hogy Tomi fiatalkora ellenére is azt gondolja, illik visszaadni valamit abból, amit ilyen fiatalon megszerzett. A Budapest Bike-nál még azért is szeretnék neki segíteni, mert már régóta akartam hajléktalanokon segíteni, csak még nem tudtam, hogy mivel lehet, ami így hozzájárulásommal lehet. És amikor jött ez az ötlet, akkor el is fogadtam rögtön, mert így akkor legalább tudok segíteni emberekkel. Tom.
Tomi példája fantasztikusan mutatja, hogy nem számít a kor, sőt, nem számít a kert mérete sem. Egy ilyen picike kertből is lehet csodát alkotni. És én egészen biztos vagyok abban, hogy mivel Tomi nem önző módon áll az egész karrierjéhez, hanem másokon is akar segíteni, ezért össze fog neki jönni a célja, vagyis valóban egy nagy világcég vezetőjét ismerhettük ma meg. A Heti Naplóban Benyó Rita riportját látták.